Sziasztok! Én Sziszi vagyok, és ez itt a Hungarian with Sissi podcast magyarul tanulóknak. Ebben az epizódban van egy nagyon különleges vendégünk, Csaba, aki szintén magyar, mint idegen nyelvtanár, viszont nagyon izgalmas, hogy Csaba Kínában tanít magyart. This podcast was made possible thanks to our Patreon community. By joining us, you can access the podcast transcripts and other materials and services for improving your Hungarian. If you want to join us, go to patreon.com/HungarianWithSisi. Örülök, hogy össze tudtuk hozni, mert az időeltolódás miatt elég necces volt. Nálam most este 7 óra van, én Texasban lakom. Csaba, nálad hány óra van? Itt Pekingben pedig reggel 9. Igen. Én már a jövőből. Másnap. Tehát milyen a jövő? Szebb? Itt napos. Na, az pozitív. Na, szóval nagyon örülök, hogy itt vagy, és összehoztuk, és akkor először azt szeretném kérdezni, hogy jött az ötlet, miért Kínát választottad, hogy ott szeretnél tanítani? Hát 2015-ben jöttem ide ki Pekingbe. Igazából mondhatni véletlenül, bár nem tudom, hogy hiszek-e a véletlenekben. Igazából az egyik tanárom javaslatára megnéztem még alaposabban az akkori Balasi Intézetnek a kiírásait, hogy hova keresnek vendégoktatót, lektort, és akkor megláttam ezt a Pekinget, és úgy gondoltam, hogy miért ne? Okay. De hogy előtte semmi kapcsolatom nem volt igazából Kínával, Ázsiával, tehát hogy nem tudom, nem érdeklődtem különösebben sem a kung fu, sem a tai chi iránt, sem a feng shui, nem volt jelen az életemben, a nyelv egyáltalán nem, úgyhogy ez egy ilyen teljesen így mondom, véletlenül jött. És akkor azt mondtad, hogy 8 éve vagy már ott, most már beszélsz kínaiul, vagy tanulsz? Hát akkor, amikor megtudtam, hogy megkaptam ezt az állást, ezt a lehetőséget, akkor elkezdtem még Budapesten egy kicsit kínaiul tanulni, illetve úgy az alapokat így az alapokban segített egy ismerősöm, egy sinológus ismerősöm, és aztán igazából, amikor kijöttem, akkor kezdtem tanulni itt, de hagyományos, tehát hogy óráim csoportban nem tanultam, ilyen magánóráim voltak és vannak a mai napig, de hát a legjobb tanárom az ugye az itteni élet, meg a saját diákjaim, kollégáim, illetve az anyanyelvi környezet. Úgyhogy most már valamennyit beszélek kínaiul. De izgalmas. Kínai az pont egy olyan nyelv, amiről semmit nem tudok, azon kívül, hogy néznek ki az írásjelek. Biztos nagyon izgalmas lehet, hogy mennyire más. Volt talán a legmeglepőbb, amikor megkérdezik, hogy mi az első élményem, amikor megérkeztem Kínába, hogy úristen, itt minden kínaiul van kiírva. Tehát, hogyha utazunk magyarként egy európai, nyugati kultúrai országban, akkor azért, akkor is, hogyha nem beszéljük az adott nyelvet, egyrészt ha latin betűs, akkor azért el tudjuk olvasni, de még mondjuk a Cirill ABC sem annyira bonyolult mondjuk megtanulni. De még akkor is, hogyha nem tudom elolvasni, hogy mi van kiírva, úgy nagyjából be tudom lőni, hogy most ez egy bank, vagy egy étterem.
De hogy itt még ez sem volt, tehát hogy halvány lila gőzöm nem volt sokszor, hogy mi lehet ott az ajtók mögött. Ez nagyon vicces. Hát gondolom, igen, azért kínai írásjelekre rágooglizni, vagy valahogy beírni Google Translate-be, mondjuk biztos vannak ilyen applikációk, ami felismeri, gondolom, de hát nem tudom, Hát hogy nyolc most évvel már ezelőtt, igen. akkor igen, gondolom, hogy nem volt. Hát igen, azért mondjuk a kínai tanulóknak nagyon sokat segít a technika most, tehát az, amikor tényleg be tudom fotózni, Uh-huh. hogy mi az, vagy egyáltalán maga az érintő képernyő, hogy egyáltalán be tudom rajzolni a jeleket, mondjuk az sem könnyű, de, de azért nem is tudom elképzelni, hogy mondjuk 20-30-40 évvel ezelőtt hogyan tanultak az emberek kínaiul. Á, semmilyen nyelven, én nem értem. Még Meg emlékszem, amikor szótároztunk az iskolában, és már azt sem bírnám idegekkel, pedig tényleg így kezdtük, vagy így kezdtünk tanulni, és így van, így van. És belehalnék szerintem, ha most szótárba már kéne abszolút. egyesével keresgélni mindent. Na de ezen kívül mi volt még nehéz? Mit volt nehéz megszokni, amikor kiköltöztél? Van még valami, ami esetleg eszedbe jut? Hát vannak nehézségek, tehát így a nyelvi nehézségek az elején azért nehezek voltak, tehát ezen kívül még a bevásárlás, tehát hogy mire találtam egy nagy szupermarketet, akkor annak nagyon megörültem, de aztán rájöttem, hogy hát így se tudom a dolgok 80%-áról ránézésre sem, hogy mi. Sokszor az sem, hogy most ezt eszik-e, vagy isszák szó szerint, tehát hogy ilyen teljes káosz, hogy ezek a dolgok mire valók, az ételek, hogy ebből most mit lehet csinálni, tehát nagyon sokat segítettek a logók, tehát, hogy például a mosópor vagy mosószer vásárlásnál akkor láttam, hogy na jó, ez úgy hasonlít. Persze még a felirat akkor is kínai volt, csak így a színek és az alakzatokból tudtam tájékozódni. Meg hát ugyanígy, amikor elmentem egy étterembe, és hát nem volt semmi, csak egy oldal, egy papír, amin csupa kínai karakterek voltak, meg árak, hát akkor most mit együnk? Úgyhogy nagyon sokat segített tehát ez ilyen, hogy is mondjuk, ilyen határok feszegetése, vagy tehát így a saját határaimon való túllépésben sokszor, hogy tényleg olyan dolgokat is megcsináltam, amit mondjuk otthon biztos, hogy nem mertem volna. Mondok egy példát, hogy elmentünk egy étterembe két külföldi kollégámmal, egyikünk se beszélt semmit kínaiul, és hogy amikor megérkeztünk, akkor tudatosult bennünk, hogy hát itt bizony nincs olyan étlap, amin vannak képek, mert az szokott segíteni, és hát azt csináltuk, hogy körbejártuk az éttermet, és oda mentünk a szomszéd asztalokhoz, ahol lettek a kínaiak, és rámutattunk, hogy mi azt kérjük szépen, meg abból is. Tehát ami elképzelhetetlenül udvariatlanságnak tűnt volna otthon. Úgyhogy, de hát éhesek voltunk, úgyhogy valahogy meg kellett oldani a szituációt. Nagyon kreatív. Szóval, hogy ilyenek voltak, illetve hát kulturálisan azért van még a mai napig is vannak nehézségek. Például amit egyszerűen nagyon nehéz megszokni az, hogy nem mondanak igent vagy nemet valamire a kínaiak nagyon sokszor, tehát hogy egy ilyen egyenes választ kihúzni,
sok szituációban az nagyon nehéz. Ugye nincs is igazából például az igenre egy külön szavuk. Komolyan. Tehát, hogy igenelni sokféleképpen lehet, tehát megismétlem, vagy a létigével, a létigét használom az igenlésre, de hogy konkrétan így, hogy igen, vagy nem, vagy yes or no, tehát, hogy ilyen Nem. nincs. Wow. Ezt nem tudom, hogy nem tudtam, ez valószínűleg elég jellegzetes. Nem tudom, hogy Nem tudom, én sem tudtam most korábban, hallottam még ezt. én sem tudtam, de hogy ez így számomra ez egy ilyen reveláció volt, hogy hát akkor nem véletlenül nem is tudnak igent vagy nemet mondani. Különösen mondjuk akár így tanulási szituációban, tehát hogy tanárnak, vagy aztán munkában főnöknek, meg az aztán különösen nehéz. Tehát nagyon sokszor mondjuk kapnak szerintem olyan feladatokat másoktól a diákjaim, amiket én egyszerűen abszurdnak tartok. Tehát, hogy mondjuk a szintjükön túl, tehát hogy nagyon-nagyon meghaladja a szintjüket, és szerintem teljesíthetetlen az adott az ő szintjükön, és hogy én mindig azt gondolom, hogy hasonló szituációban, mondjuk Európában egy diák azt mondaná, hogy na jó, hát ez nekem túl magas, tehát hogy ezen nem is fogok stresszelni, hogy én ezt nem tudom, hiszen ez bőven túl van az én szintemen, és a kínai diákokban ez fel sem merül, hanem csak az, hogy hát jó, ezt a feladat meg kell csinálni, ha nem megy, akkor ez az én hibám, én nem vagyok elég jó. Köszi, hogy itt voltatok. Ez egy 2 részes interjú első része volt, a második részben pedig arról mesél majd Csaba, hogy milyen Kínában magyar tanítani, miért tanulnak magyarul a kínaiak, milyen nyelvi nehézségek vannak, és mi érdekes kulturális különbség a kínaiaknak Magyarországon. Ha szeretnél tényleg autentikus tananyagokat használni magyar tanulásra, akkor a leírásban megtalálod a linket a Patreon oldalamhoz, ami az önálló tanulás kánaánja, nem viccelek. A leírat mellé magyarázatot is készítek különböző szavakról, kifejezésekről és nyelvtani formákról, ami még jobban segíthet megérteni, hogy beszél egy igazi magyar ember. Ez csak egy a sok-sok dolog közül, amit kapsz, ha a Patreon tag vagy, úgyhogy kattints a linkre a leírásban, és nézd meg, hogy mennyi mindent kapsz még. Nem sokára találkozunk a következő részben, addig is szép napot!